bemutatni a indítási üzemmód, illetve a repülési üzemmódok áttérését mindenféle külső kapcsoló használata nélkül, egyedül a rádióadó gázkar pozíciójával meghatározva. Alapeset az, amikor a repülőgépbe be van szerelve az izzító elektronika, ugye minden ki van kapcsolva. Először érdemes bekapcsolni magát a rádiót, illetve utána magát a repülőgép fedélzeti feszültségét. 3 sípszó jelzi, hogy a kapcsolat felépült. Ez 2,4 GHz-es vevőknél lehet, hogy egy kicsit tovább fog tartani. A indításnál az első dolgunk az legyen, hogy a gázkart az alapjáratról teljes gázkarra visszük, és visszavisszük alapjáratra. Egy hosszú sípszó jelzi, hogy 100%-os izzításba kezdett az elektronika, ilyenkor indíthatjuk a motort. A feltolt gázállásnál az elébb lehetett volna még szivatást is eszközölni, amennyiben szükséges a motor. A izzítás csak a két alsó és felső szint közé bekerült gázkar után történik, a leden látszik is a fényereje. Ha indítjuk a motort, most már beindulna. Ha beindult a motor, annyi dolgunk van csak, hogy áttérjünk repülés üzemmódba, hogy tolunk neki egy teljes gázt, 2 rövid sípszó jeleztés, hogy áttért repülési üzemmódba. Innen, ha visszatérünk a két szint közé, alsó és felső közé, látszik a csökkentett gerjesztés. Felső tartományban nem gerjeszt, alsó tartományban gerjeszt. Ez természetesen szabadon programozható. Amennyiben jelvesztésünk van, itt most úgy szimulálom, hogy kikapcsolom az adót, látszik, hogy lefolytotta a motort a szervó, illetve levette az izzítást. Ilyenkor leállította a motort, valamint vészjelzéseket küld a 85 decibeles piezo hangszórón keresztül. Ez egész addig küldi, míg vagy ki nem kapcsoljuk, azaz leszálltunk, vagy az adó újra kapcsolatban nem kerül a vevővel, most átadta a vezérlést a szervónak. Innen ismét van lehetőség akár újraindítani is. Tolunk egy teljes gázt, és visszavesszük. Meg is történt a teljes izzítás. Feltoljuk, újra átért repülési módba, innentől kezdve megint normál izzítási ablakba csökkentett izzítással történik. Amennyiben motorkat, azaz motorstop funkciót nyomunk, látszik, levette a szervót, leállította az izzítást, onnantól kezdve már nem fog bekapcsolni az izzítás, innentől kezdve végleg lekapcsolt az izzítás, akár így is hagyhatjuk a rendszert. Ha újra kell indítani, akkor vagy a távfeszültséget újra kikapcsoljuk és bekapcsoljuk a vevőnél, vagy az adónál.